Na hello, merre vagytok? Hát mi már itt a tévétoronynál igen rátok várunk. Itt a hinta is most hozták meg. Nem jöttök. Hát ne hülyéskedj Balázs, mások is itt forgatnak már. Mi az, hogy másik csoporttal lesztek? Ilyet nem lehet, már beneveztünk. És nem jöttök, akkor honnan lesz zombi elmezem? Zombi fiú, zombi lány, művér. A horrorfilmen nem lehet nyerni a... Nem lehet nyerni a Színepécsen a horror... Ezt ki mondta? Hogy a horrorfilm nem menő. Ja, értem. Jó, oké, akkor csá. A második helyszínnek az Uránia mozit írják, ami jó ismert, fel tudjuk venni a WC-be az erőszakolós jelenetet. És akkor itt kell majd, hogy... Hát ez jó utcában vagyunk? Ez nem az az utca. El kellett volna kanyarodnod balra. Hát... Ennyit nem lehet rád bízni? Hát akkor... Jó, akkor az Urániás jelenet nem lesz beforgatva. Amatőr társaság, komolyan mondom. Jó, nem, édesem, nem, ez nem, gyere le. Nem, angyalom, nem, ez kicsit hitelesebben kéne, tehát ez... De hogy lehet hitelesen tiszta ketchup vagyok, vajazolkéston a kezembe, és zombi kevert, ami nincs is? De lesz zombi, egy digitális zombi lesz, érted? Akkor majd digitálisan megedek, jó? Jó, akkor menj vissza, jó, fölveszünk még egyszer. Ez színművészet is a csaj, mi? Gondoltam. Felvétel lesz! Áj, gyerekek, nem, sajnálom, ez így nem fog menni. Figyelj, Bálint, digitális zombi lesz, nem, sajnálom. Tehát gyenge vagy, tehát kész, nem. Tehát ennyi? Sajnálom, kész. Akkor nem csinálj, ennyi volt? Hát figyelj, Bálint, jó. Ez nekem nem fél. Jó, rendben. Ne haragudj, tényleg, jó, figyelj, folytassuk, jó? De most ne, gyerekek, ne hülyeskedjetek már. Csináld meg együtt. Nem halljuk, tehát a szöveg... Ne hallj, felvennél engem így hátulról, légy szíves, hogy a professzor is látszom, kérlek. Légy szíves, köszönöm. Ezt megoldhatjuk. Nézzük meg a felbontási oldalt. Elég lesz, kösz. Sikerült? Az az, hogy a telefon kicsibe, hogy először is kicsi a kép, és nem elég a felbontása. Van a táskámban, akarok mutatni valamit. Bocsi.